Na sziasztok srácok, én Levélyek, és ebben a videóban szomorú hírt kell közlelem. Szomorúzá. Ugyanis eltűnt az aranykapám, amit ugye az előző részben mutattam be nektek. Aki nem látta, az nézze meg agyba. És hát az a gond, hogy hogy egy picit már fejlesztettem, már kapa XP boost az 174-es, a játékos az pedig már 640-es. Picit már fejlesztettem. És az a gond, hogy csak 5-ös szintű. Szóval ebben a videóban igazából csak farmolni fogunk, és a cél az, hogy elérjük legalább a répát ebbe a részbe, illetve egy picit lehet, hogy fejlesztjük a falut, amit amúgy videón kívül már fejlesztettem, de akarok építeni valami nagy fát. Ide pedig már építettem egy ilyen harang kongató épületet, vagy nem tudom, na, értitek? Ő meg ugye már régóta itt van, ez Pista háza. Szóval ja, most ebbe a részben most csak annyi lesz, hogy ezt közben megnyerjük easybe. És ilyenkor kapunk ugye Cheetah Crate-et, amiből most XP boostert kaptam. És ez most pontosan emlékeztetett arra, hogy kiveszünk akkor egy pár elixir boostert, XP boostert, és lemegyünk a spawnra, nem tudok írni. Lemegyünk a spawnra és farmolunk ezerrel. Úgyhogy, ja, igazából ez a terv, és majd talán a következő részben megpróbálunk majd lemenni a bányába is, úgyhogy, ja, kívánjatok nekem sok szerencsét. És ugye az a gond, hogy csak búzát tudok, mert gyenge a kapám. Na mindegy, csináljuk. Na és el is értük a 6-os. Csőtes! Na itt már jobb. Adok kulcsokat. Ja, már nem lehet kidobni. Na Menjünk és nyissuk ki. Na, közben nyitunk egyet, meg nálam is van közben egy Prime kulcs, mert ugye már fejlesztem. Be se nyomtam az XP boost. Van egy basic. Basszus, készpénz. Akkor van 2 sparkom. Az utolsó sárga fénylés. Ez egy szar. Grat. Nálam egy Prime kulcs van, szóval itt ki is nyitjuk. Flyjog 7 napra! Na, srácok, szereztünk Flyjogot szereztünk, és akkor ezt szerintem be is aktiváljuk. És a per fly parancsal most már tudunk repülni. Ez ugye 7 napig érvényes, úgyhogy így már sokkal könnyebben fog menni a farmolás. Ki nem tudná, ez ugye a trade hely, és akkor itt Habos most szépen beállítja, 86 000 elixírt ad nekünk, mi meg nem adunk semmit. És akkor ezt ugye itt jobb oldalt már látjuk is, már 89 000 elixírünk van. És én most a kapa XP boostot fogom nagyon fejleszteni, ugyanis szeretném visszakapni a szinteket. Közben csinálunk egy olyat, hogy per cell all, és nyomatjuk tovább. És srácok, elértük a 10-es szintet a kapával, ami azt jelenti, hogy tudunk menni és farmolni, most már répát is. Ez azt jelenti, hogy nagyjából a kapának a szintjét, ami eredetileg volt ugye a régi kapámnak, annak kb. Így a felét azt már visszafarmoltuk, ami nem olyan rossz, de nem is annyira jó. Most pedig a terv, mert mondtam, hogy ha sikerül elérni nekünk a répát, akkor hazajövök, és most, hogy már tudok repülni, ugye megint be kell írni, mert ugye a szigetre jöttem, ezt akarom itt alul megcsinálni, hogy ne ilyen lapos legyen az egész, úgyhogy ez lesz a terv, most ezt fogjuk itt megcsinálni. Na, hát elkészültem, nektek valószínűleg ez 2 másodperc volt, nekem viszont másfél órát vett igénybe, mert rengeteg blokk kellett hozzá, de hogyha amúgy itt benézitek, akkor ezt itt üregesen hagytam. Ide majd amúgy lehet amúgy valamit kéne építeni, mert amúgy ez elég szép nagy hely. Na mindegy, ez majd még a jövővé. És itt alul igazából ilyen kőtéglával, na igen, fekete kőtéglával és cobblestone-nál csináltam. Meg gondoltam, azt nem nézi meg senki.
itt oldalt pedig láthattok díszítéséket, mint például egy habost, illetve érceket. Itt még egy picit csupasz, ezt majd javítjuk. És itt viszont azért nincsen díszítés, mert nekünk az a tervünk, hogy elmegyünk a borderig. Igen. Ez szinte lehetetlennek tűnik, ugyanis Season 3-ba járunk, és lehetséges, hogy nem soká érkezni fog majd a Season 4, és amúgy én nagyon várok egy olyat, hogy baltával, tehát hogy ne csak kapa és ne csak csákány lenne, hanem legyen balta, és akkor különböző fákat lehet mondjuk vágni, az nagyon menő lenne. Tehát visszatérve azért tűnik lehetetlennek, mert ha ugye jön a Season 4, akkor reszetelődik a sziget, és akkor itt minden elveszik. Na mindegy, és akkor még annyi, hogy munka közben megtaláltak ezek az űrgék. Csak volt egy olyan, amin volt egy csontváz, de úgy néz ki, hogy az eltűnt. Oh. Mindent értek. RIP csontváz. Mindegy, van 3 darab ilyen csontvázlovunk, csak annyi, hogy őket ugye nem tudjuk meglovagolni. Mert kell hozzá nyereg, és Gens Tycoonban nem lehet nyerget szerezni. Úgyhogy srácok, szerintem ezzel a résszel így mindent befejeztem, amit szerettem volna. Úgyhogy ott kezdjük, ahol... vagy Tehát akkor ott végzünk, ahol elkezdtünk az erkélyen. Én Levi voltam, ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, és dobjatok egy lájkot, ezzel is jelezvén, hogy jó videós vagyok. Én Levi voltam, remélem tetszett a videó. Sziasztok!